Srácok, amelyben van szintén új videóban, és kivisszük a stage 16-ig. 6-ig, igen. Ha nem halnák meg, mert fagyarozik a játék. Vagy én vagyok béna. Nem, jó vagyok. Ne, ez ki nem leesett. 3 golyót tudok kilőni, De megint már belém jöttek. 3 darab bubblegumot tudok kifújni Bibiből. De minek jöttél ez a golyó? Van hyperom, most mindenki meghal, 5-öt tudok kilőni. Most mindenki meg fog sajnálom halni. Nem ugorodtam. Ugírottam. Amennyi bubble buborék jön. Annyi, hogy? Te level 3-at tudok kilőni. Úgy bedobnak ilyen szarokat elém, he. Látjátok, hogy jó vagyok azért benne. Csak béna vagyok. Ott azok. Mi égetett meg? Én nem beugrom. El sem fog találni. Jó volt, így kidob. Már látottam az előbbiből. De kidobott, de én megcsinálom. De Barnabás papai, itt van veletek Barnabás, és ha nektek tetszik a videó. Hányszor tudja lenni a szuperi? Nem bírek meg ahogy. Aha. Hogy a pides picsú. Lőjétek már Ezek bogolt! panteogajókba is. Senkinek tetszik. Hát igen, mert... Orral is kinyitottam, ha akarom. Orral egyet nyitottam, és nézzük, kapok-e valamit. Hát csak ilyeneket kapod. Bibi, bye bye. Boundba pedig hozzuk be. Piper, bye bye. Piper, bye bye. És ha most csak tetszenek a tartalmak, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a videót. Oké. Iratkozzatok fel rám, és akkor nekem ez nagyon sokat Ez lesz segít. jó, ez lesz jó. Gyakorolni fogok vele sokat, ezzel a játékkal tetszik. Ha nem tetszik, akkor megint hagyom, na, akkor hagyom, ha nem tetszik nektek. Nem tetszik? Írják a kommentekbe. Írják a kommentekbe, hogy nem tetszik. Nem van, hát Nem fogsz akkor játszani, ugye? Nem. És ha ki akarod vinni, előttem a stage 16-ig. Nálam van a bound. Jó, skócó. Ne tetszik Akkor nekem. volt a srácok. Ha nem tetszik nektek a videóim, ezek, akkor tehát nyugodtan nyomjatok egy dislike-ot videókra, ha nem tetszik, és akkor azt én majd fogom izolni, és akkor akkor nem fogok belőlük videót csinálni, mert akkor hiába csinálok videókat, ha nem tetszik, így is úgyis rossz lesz nektek. Hogy nem meghaltam most Piperre. De Miért persze már most milyen világos most az egész így világ? kurva, nem tudok oda nézni. Túl foglalt vagyok. Kaszok. Konnichiwa. Pedig készültem. Hát Piperre sosem voltam, jó? De most igen. Trambolin! Megmentettem Ilyenkor nyitom ki a legjobbat, az extra. 9 a legjobb item. Persze ilyenkor egyszer nyitottam ilyet, most már 2-szer. Nem figyeltem. Bedobja pofámba. Mindjárt boldot kigyűjtöm az ilyenekből, basszus. Indultunk a War 12-be. Úgy gyorsan kijöttem.
megpróbálok nem meghalni. Tara Super Csakó Pandi voltam. Tara Super Ha Csakó meg- Pandi, ez lesz a jó. Nem fogok meghalni ebben. Nem, az nem mert bedobtam. 31-et kell még kinyitnom, és meg lesz. Mi a szar ez? Az belemegyek. Nem annyira volt. Nem kell nekem. Most születtem beszél. A következőnek már venni fogok. Csak akkor nem fogok tudni, ha a Balázs kiveri a fejemből. Mert amúgy néha ő szokta, hogy Milyen én? Te amúgy maradjál már csöndben, nem én én szoktam magamnak. Mert elfoglalt vagyok, azt bezzeg elfelejtem. Hát akkor beszélek egy kicsit magamról is, közben játszok. Hát, ugye Barnabás vagyok, Lévai Barnabás. Szinte mindenki, nem tudja mindenki, de videókat csinálok, ugye, hát, na. Gondolom, hogy tudja. Csak majd ezt